Most látom, milyen óriás ő, szürke haja lebben az égen, kékítőt old az égvizében. Azt a szép régi asszonyt,
szeretném, nem szeretném. Csak látni szeretném őt. Nincs vele semmi tervem. Napozva, álmodozva, mint ott ül a régi kertben, s mint ő maga, becsukva, egy könyv van a kezében, s körül nagy tömött lombok zúgnak az őszi szépben. Elnézném, amint tétovázva, lassan, mint aki gondol egyet a suhogó lugasban, feláll, és szerte pillant, és hirtelen elindul, és nekivág az útnak, mely a kert bokrain túl ott lappal, elvezetni a távolokon által két oldalán a búcsút integető fákkal. Csak úgy szeretném látni, mint holt anyját a gyermek, azt a szép régi asszonyt, amint a fényben elmegy. Kész a lentán. Magamban bíztam elejétől fogva. Ha semmilyen nincs, nem is kerül sokba ez az ember. Semmivel se többen, mint az állatnak, mely elhull örökre. Ha féltem is, a helyemet megálltam. Születtem, elvegyültem és kiváltam. Meg is fizettem, kinek ahogy mérte. Ki ingyen adott, azt szerettem érte. Asszony, ha játszott velem, itegetve hittem igazán, hadd teljen a kedvem. Csikáltam hajókjá, rántottam az ampát, okos urak közt játszottam a bambát. Árultam forgót, kenyeret és könyvet, újságot, verset, mikor mi volt könnyen. Nem szelíd kötélen, és nem dicső harcban, de ágyban végzem, néha azt remélem. Akárhogy is volt immár, kész a leltár. Éltem, és ebben más is belehaltam. Imádság megfáradtaknak. Alkotni vagyunk, nem dicsérni. Gyerekeink sem azért vannak, hogy tiszteljenek bennünket, s mi, atyánk, a te gyerekeid vagyunk. Hiszünk az erő jó szándokában. Tudjuk, hogy kedveltek vagyunk előtted, akár az égben laksz, akár a tejben, a nevetésben, sóban, vagy mi bennünk. Te is tudod, hogy ha mi sírunk, ha arcunk fényét pár könycsepp kócolja, akkor szívünkben zuhatagok vannak, de erősebbek vagyunk gyönge életünknél, mert a fűszálak sose csorbulnak ki, csak a kardok, tornyok és ölő igék. Most mégis, megfáradván, dicséreteddel keresünk új erőt, s enmagunk előtt is térdet hajtunk, mondván, szabadíts meg a gonoszt. Akar. Mikor születtem, a kezemben kés volt. Azt mondják, ez költemény. Bizt tollat fogtam, mert a kés kevés volt. Embernek születtem én. Kiben zokogva bolyong heves hűség, azt mondják, hogy azt szeret. Ó, hívj öletbe, könnyes egyszerűség, csupán játszom én vele. Én nem emlékezem és nem felejtek. Azt mondják, ez hogy lehet? Ahogy a földön marad, mit elejtek, ha én nem, te megleled. Eltöm a föld, és elmorzsol a tenger, azt mondják, hogy meghalok. De annyi mindenfélét hall az ember, hogy erre csak hallgatok. Bármár Józsán elmúlt karácsony. Nincs rizsa, vers van. Bedobták a pénzt, felrogja a lemet. Azért Isten éneklem a karácsonyi dal, a Betlehemi királyokat. Adjon Isten, Jézus!
a nevem. Segíts, édes Istenem! Isten fia, jó napot, jó napot! Nem vagyunk mi, vén napot, úgy hallottuk megszülettél. Szegények királya lettél, belészünk át kicsit hozzád, üdvösségünk égi ország. Gáspárolni a féle földi király személye, adjon Isten megváltó, megváltó. Jöttünk meleg országból, fényes csizmánk is megrogyott. Hoztunk aranyat hatmarékban, tömjén egész vasmazékban. Én vagyok a boldizsár, aki szerecseny király. Irul, irul, Mária, Mária. Boldogságos kismama, hulló könnyes záborában, alig hallja Jézus káját. A sok pásztor, mint muzsikál, én is télen szoktam imád, kedves három királyom. Jó éjszakát kívánok! 32 éves lettem én, meglepetések költemény, csecse-pecse. Ajándék, melyen meglepem a kávéházi szegleten magam. 32 évem elszelelt, s még havi 200 sose telt. Hazám, hazám. Lehettem volna oktató, nem így töltőtől oktató szegény legény, de nem lettem, mert Szegeden eltanácsolt az egyetem ura, ura. Intelme gyorsan, nyersen ér, a nincsen apám versem ér, a hont kivont szabjával óvta ellenem, ide idézi szellemem nevét és evét. Ön míg szóból értek én, nem lesz tanár-e féltek én, gagyog s ragyog. Ha örül Horger Antalul, hogy költőnk nem nyelvtan tanul, sekélyeké, én egész népemet fogom, nem középiskolás fokon tanítani.